képet készíteni Photospace segítségével. Na, megnyitjuk a programot, utána szerkesztőt. Hogyha megnyitottátok, akkor választhatok egy képet. Például ezt a képet Mátiról, ez is jó lesz, az a lényeg, hogy teljes teste legyen, de nem muszáj, de ezt szoktuk csinálni. Itt a menü, itt a sarokban, a nyomtató mellett. Na, új kép, és akkor általában 960, az 500 az a normális méret, és fehér lapot választhatok. Oké, megnyitva. Objektumok, fotó. Oké, hogyha megvan, akkor megnyitjuk azt a képet, amiket kinéztem. Rendben, oké. Ezt egy kicsit lekicsinítem. Egy nagyon-nagyon picit, ennyi. Jó. Aztán fotó plusz objektum, rányomok. Jó. Hogyha azt arra már nem tudsz többet rányomni, akkor azt tökéletesen csinálod. Eszközök, klónozás, és a legesleges, és hát a középső is jó, de a középső lesz. Na. Jobb, vagy bal klik, és ahol szeretnéd kezdeni, ott elengeded az egeret, nem jussz az egerhez. Utána nyomod folyamatosan a bal klikket, és húzod a formán, az alakon. Ezt akkor lehet nagyon-nagyon pontosan megcsinálni, hogyha egy olyan fél órát ülsz csak e felett, hogy ezt megcsináld. Nekem még soha nem sikerült nagyon tökéletesen, és még már nem most kezdtem, de nem baj, azért még próbálkozok. Így alakul, és ilyenkor, hogyha színezed, akkor már a legvastagabbat, vagy legvastagabbal csinál. Ha valahol nagyon kiló, akkor máshol is csinálni, nagyon kilógós, mert idétlenül kinézni. És ha valahol teljesen simul, pontos, máshol pedig nem. Oké. Azt mondja, hogy mentés. Mentés másként. És akkor mentem például a violettás albumomba, azon belül pedig hol kevés, mondjuk a szerkesztetbe. Na, oda elmentem, hogy könnyen meg tudjam ott találni. Oké, elmentem. Utána megnyitom a Google-t. Aztán ezt írod be. .com. Jó. Aztán az elsőre kattintunk. Jó, hogyha bejött, akkor itt is a legelsőre kattintunk, erre a zöldre. Jó. Hogyha bejött, akkor itt a másodikra, az Open Imaging Chrome-ra kattintunk, és akkor be fog jönni, hogy melyik képet szeretnénk PNG-vé tenni. Én elrontottam, mert nem jól csináltam, ezt megnyitjuk megint, és akkor képvágása, levágom a képet, mentés, oké. Na, utána megint visszatérünk ide, megint a második, és akkor itt van. Jó, megnyitom. Hogyha bejött, akkor itt egy kis lakat. Itt a szélén, ahol pirossal van a kép, ott alatta van egy ilyen kis kék mező, oda kettőt rányomok a lakatra. Utána a kuka mellett van egy
egy ilyen lap, aminek fel van hagyva a sarka, arra rányomok. És akkor a bal klikket, hogyha nyomom és elkezdem húzni felfelé ennek a helyére, akkor az átváltozik, hogyha elengedem. Na, a képmező mindig ezen legyen, amelyiken most mondtál pillanat. Na, hogyha ez készen vagyunk, akkor itt egy varázspálca a másik oldalon. Egy ilyen rózsaszín kis akármivel, és arra rányomunk. Aztán a lapon egy üres részt keresünk, rányomunk. Jól van. És utána a Shift, azaz törlés gombot megnyomom. Tessék, itt van a PNG kép. Utána a file, azzal mentem. A szale, ami a mentést jelenti. De ez így nem lesz PNG kép, hogyha csak így elmented egyszerűen. De ez így még nem lesz PNG kép, hanem itt erre a kis nyílra kell kapcsolni, és akkor a PNG-t kell választani. Utána, hogyha én kockás hátulja, akkor oké, és mentés. Rendben van, utána mentem. Jó. Aztán megint visszajövök a fotószképbe. Itt megint megkeresem azt a képet. Rányomok az egyikre. Főoldal. Fényerő, kötőjel szín. És azt a gamma fényerőt teljesen leviszem, a kontrasztot is leviszem. Na jó, ez PNG kép lesz. Vagyis ez PNG kép. Akkor a másikat már törlöm is, hogy ne foglalja a helyet. Okay. Na, akkor ezt szoktam ellenőrizni, úgyhogy megint ez a fényerő szín. És akkor ezt kiesem. Na, ez a PNG kép, amelyikből, hogyha egy képbe beilleszted, akkor nem lesz ott a háttere, ilyenek. Ezt kiixelem, és el is mentem. Rendben, és megvan, ahogy hová fog menteni, akkor mentés. Készen is van, ebből lehet árnyékos képet készíteni, randi képet, ilyenek. És ezt akármivel meg tudjátok csinálni, akár olyannal is, hogy csak a feje van rajta, vagy ilyenek. Na, remélem tetszett a videó, köszönöm, hogy engem megnéztetek. Na, sziasztok!